Sziasztok! Ma egy kontyot fogok nektek elkészíteni, amihez szükségünk lesz egy hajgumira, egy zoknira és csattokra, valamint ilyen szilikon hajgumikra. Tudom, a zokni az elég furcsa, de majd mindjárt elmagyarázom, hogy miért. Szóval a zoknit kifordítjuk, és az orrát levágjuk, hogy egy orratlan zokni legyen, és elkezdjük így tekerni kifelé, hogy a külső oldal, ami most bent volt, megint kint legyen. És ez most úgy fog kinézni, mint egy nagy hajgumi, csak sokkal vastagabb, és nem olyan erős. Szóval az első lépés, hogy összefogjuk a hajunkat, amit én már előre megcsináltam. A következő pedig, hogy ezt az oknit rátesszük a hajgumira. Így. És most olyan, mintha egy nagy kék hajgumi lenne a hajunkba. A következő lépés az kulcsfontosságú, mert ezt jól kell megcsinálni. Szóval veszünk egy szilikon hajgumit, meg is mutatom a szilikon hajgumit, ilyen kicsike, és ilyen nagyon könnyen szakad, úgyhogy vigyázni kell vele. Szóval most a hajunkat így elegyengetjük az okni körül, így, és ezt a szilikon hajgumit rátesszük, hogy összefogja. A kony már nagyjából készen van, csak hát még kezdjünk a lelógó hajjal. Ezt a hajat ide előre soroljuk, és köré tekerjük, hogy eltakarja a hajgumit. És egy csattal rögzítjük, esetleg kettővel, és én pedig még egy ilyen divatcsatot is teszek bele, hogy jól nézzen ki. Így néz ki az elkészült haj. Ha valamit nem értettetek, akkor írjátok meg, viszont ha sikerült, megcsináltátok és sikerült, akkor azt is írjátok meg, vagy esetleg még képet is küldhetek róla. Ehhez a hajhoz én egy rózsaszín körmöt ajánlok, mert így olyan retrós szerintem, nem tudom miért, de nekem tetszik így is. Tehát, ha csak a hajat akarjátok megcsinálni, akkor úgy is jó, de ha körmöt csináltok hozzá, az még tutibb. Köszönöm, hogy megnéztetek, sziasztok!